Sziasztok! Ma a lakáskeresésről fogok nektek beszélni, itt Dániában, Koppenhágában, ami egy nagyon nehéz dolog, és nekem is elég sokáig tartott, mire találtam egy jó lakást, de itt van egy néhány jó tanács, tipp, hogy hogyan keressetek, és hogyan lehet találni jó áron jó szobát. Az első és legfontosabb dolog az az, hogyha ide ki akartak költözni, ne úgy gyertek, hogy fingotok sincs, hogy hol fogtok lakni, vagy majd ide kijöttök, és akkor pár napon belül megtaláljátok, mert nem fogjátok. Tanulni jöttök, akkor már legalább fél évvel előtte kezdjetek el regisztrálni a különböző kollégiumokba. Én személy szerint nem akartam kolaszos lenni, úgyhogy én nem jelentkeztem kolikba, viszont ez egy elég olcsó megoldás, és jó kollégiumok vannak, ahol saját szobád van, saját fürdőszobád, és általában konyhád is. Van olyan kollégium, ahol 2-3 éves várólista van, de vannak, ahova be tudsz kerülni egy fél év alatt, hogyha ügyes vagy. Én amikor ide költöztem, akkor az öcsém egyik ismerőséhez költöztem be, ideiglenesen, és úgy kaptam meg a CPR számomat, mert nem találtam semmilyen lakást itt Koppenhágában, úgyhogy Roskildében voltam, és Roskilde egy ilyen kisváros, fél órára van vonattal, nincs ilyen messze, de éjjel nem jól közlekednek a vonatok, úgyhogy egy idő után, mikor itt dolgoztam és itt tanultam egyszerre, ez már nem volt olyan jó megoldás. 4 hónappal később megtaláltam a tökéletes szobát egy Facebook csoporton keresztül. Az egyik megoldás az, hogyha belelépsz az összes Facebook csoportba, ami valaha létezik, és ott kiírod, hogy keresel szobát, és mindenkinek írsz, aki posztol szobáról. Ezek a Facebook csoportok, ezek elég jók, én is úgy találtam meg ugye a szobámat. Annyira kell vigyázni, hogy mindenképp tudjátok meg, hogy ki az, aki ezt a lakást hirdeti, vagy a szobát, és beszéljetek velük személyesen, mindenképp nézzétek meg a szobát, találkozzatok a főbérlővel, mert lehetnek olyan problémák. Volt egy osztálytársam például, aki egy olyan szobába költözött, ahol a főbérlő zaklatta a lányokat, és rendőrségi ügy is lett belőle, úgyhogy mindenképp járjatok utána az ilyen Facebookos megoldásoknak. Én nagyon szeretem ezt a lakást, elég nagy a szobám, a konyha jól felszerelt, egyedül a fürdőszoba az, ami egy kicsit fura, mert itt a WC, itt fürdesz, itt nézed magad a tükörben, fogad mosod, és ennyiből áll, de ez egy tipikus dán. Már most vannak olyan oldalak, amikre lehet fizetni, van 2 oldal, ami nem fizetős, de én soha nem találtam rajta semmilyen lakást. Ezekre fel lehet iratkozni, és ott hivatalosan meghirdetett lakások és szobákat lehet találni. Ha nektek megéri, fizessétek ki rá próbaidőszakot, ami nem olyan sok pénz, és találjátok magatoknak egy dán embert, vagy aki dánul beszél, mert a legtöbb dánul lesz, és csak akkor fognak nagyjából válaszolni nektek, hogyha dán nyelven írtok nekik. A legtöbb lakásnak az ára Koppenhága belvárosában az 3500 korona és 6000 korona között mozog egyetlen egy kis szobára. Na már most én nem akartam többet fizetni 4000-nél, elég nagy sikerem volt, mert 3500-ért találtam ezt a szobát oda bent, és mindennel együtt, tehát hogy nincs azon felül semmi, kivéve, hogyha mosok. Szóval, hogyha van kérdésetek, hogy szeretnétek egy kis segítséget, akkor nyugodtan keressetek meg, és válaszolok a kérdéseitekre. Lent a linkeket berakom, hogy milyen dán oldalak vannak, ahol lehet keresni lakásokat, és hát sok szerencsét nektek! Sziasztok! Nézek ki, mint egy kicsi kínai.